Ebben a rövid videóban most megmutatjuk, hogyan tudod leadni a megrendelésed az Allion.hu webáruházban. Ha megvan a kiszemelt termék, nincs más dolgod, mint kiválasztani a számodra a legmegfelelőbb ajánlatot, majd a kosárba helyezni a terméket. Ha más terméket is szeretnél rendelni, azt is hasonló módon a kosaradba tudod helyezni. Ha véglegesítetted a terméklistát, kattints a tovább a megrendelés gombra. Ekkor betöltődik a megrendelési oldal, ahol kérjük add meg a szállítási és elérhetőségi adataidat. Fontos, hogy minden adatot pontosan és helyesen írj be, erre kérjük figyelj oda. Amint ezzel végeztél, válasz ki a számodra a legmegfelelőbb szállítási módot, ezek között találsz házhoz szállítást és, ha van a közeledben, akkor csomagpontról történő szállítást is. Ezt követően válasz ki a számodra a legmegfelelőbb fizetési módot, majd az oldal alján található gombra kattintva fejezd be a megrendelésed. A rendelésről szinte azonnal megérkezik a visszaigazoló e-mailünk, ezt kérjük ellenőrizd, hogy minden rendben van-e a rendeléseddel. Ha valami hibát találsz, nyugodtan írj nekünk is, segítünk.